Nem fogod tudni ketté vezetni. Peti és a nyersfa. De ilyenkor megreped. Csak kéne oda még egy. Ja. Két fejsze kell egy. De miért nem éget használ? Hát nincsen. Csákányban. Hát akkor meg ne úgy csinál, ennek az tetejére rá a fejelre még egy izé, nem ekkora. Ah, így mondok. Hát akkor ütni kéne a izét, a fejszét. Szít meg. Hát így fog szétmenni a nyele. Szólok egy asztalosnak. Száli Rányról neki kéne vágni a témát. A Youtube-on. Jézus Mária, hát ezt vedd föl szerintem. Nem marad a fejsze. Bán maradt a Már fejsze, rotyog már bán amúgy. is maradt. Na, bán is maradt. Ezek a két ékerek! Az egyikkel ki tud szedni a másikat. Jó megcsináltad, Peti. Nagy fejsze nincs csak, csak kicsit vannak. Vágj ki! Nyomjának most. Ó, az a szép fog menni az elő. Kis fejszével fát vágni. De jó olyan csinálja, akkor meg fog repedni. Hát de nem fog. Ilyen kis fejszével. Igen, kivágja a izét, a nagyot a kicsivel. Bele is. Hallod, üssed! Meg már húzom ki. Már rá van hegettek centis Azért vaslapán. mondom. Már egyszer elrepett. Gondolom akkor is Minden lábad- ütötte valaki. Tették mint a mór. De ezt meg a végéről lenne jó elkezdeni, nem? Na hamarabb repedne. Hát ez nem a szála. Mellettem van egy centivel. Arra is ütnek a figyelmet. Csak két vízhang. Ja, valami van. Ez sem mozgott eddig. Ha? Mondom, hogy egy centivel arrébb vágtak. Ugyanaz. Akkor jó volt. Vágd át azt az egy centit, azt akkor talál. Ráérek. Reggel 6-ig. Na, egész jó, ma félnél tovább bereped. De jó, Küldjék, jó, küldjön nem? neki. Ha? Nincs több ékünk, vagy fejsze. Tényleg az lenne jó. Tudom milyen hamar szét. Csak a fejsze nem menjen. Hát nézzük meg, a máskor nem van izé. Repedés. Nincs vagy. Gál. Ez nem jön ki. Hát ez... Hát ezt egyszer is benne szétvágnátok, aztán... Hát most mennyi energia, kalória belement. A te részedről. Figyelj, hozzuk a zseblámpát, meg a reflektort, ne aggódjál. Ott van a... Ilyen vannak, faj. Hát nem szét, nem csak benn maradt. Ennyivel több. Na, egyik fele már. Na, üssed befele. Na, akkor falsúlya nehezebb lett. Ez is kijött. Egy fából kell csinálnom a 3 fejszenyelet. Azt most végigkopogtatja. De öcsém, láttad, hogy vonalba megyek. Szerintem csak egy irányba húz a fejsze. Vonalba megyek, ez 3 centis vonalba. Szaggatott vonalba. Cikcakba. Valami rotyog. Vagyok a gyámba. Itt szerintem mindjárt az ruhaszállító kötél ott fölötted. Ezt tudod, hogy meg tudsz szopni? Jó, ezt én jártam úgy, hogy felakadtam a ruhaszárítóba. Hozzá egy fejszét apuval. Hagyja. Mi amúgy maszakolni szoktál látni? Maszakolni Ja, szoktál? nem, azt nem csináltam. Csak még azt tettük le apul. Csak azt tette le. Most már lehet? Na, az a baj pont elmegy a szála. Majdnem jó a betű. Hát ott már meghúztam a vonat. Most kéne a faj. Na, üssed be, azt üssed befele, ameddig tudod. Kalapály. Látom, hogy jössz utána. Figyelj, ez utában úgy.
Ez már nem a szocializmus kalákom. Az ég, az kell ám, hogy azt kiszeded. Biztos nem. Vagy? El kell kezdeni a másik felét is. Majdnem ugranom kell egyet, nem? Annyira az meg. Onnan is el kéne kezdeni. Megy ki? Hogy is kiesett volna. Azt nem látok, hogy most repelés rajta. Hajrá, akkor tovább bírjuk, sziasztok! Viszlát! Köszönjük! Aj, de Van, nagyon jó, ott oda van. néz. Csak egy erős ütés kellett. Várjuk mi magát a rohadást, hát a szétülni. Jó, vigyázz! Azt ma ne üsd meg. Ebbe tényleg nyered közt. Jössz egy felszenyéle, jó? Á, az a szétment. Ez azt vetted föl, oda! Én voltam! Nem is fogtad egy fájszét.